jobban szeretem. Ne menj ennyire hát! Hoho. Istenem, de büszke vagyok rátok! Ja? De azon jobb az áttétel, azt mondták. Jó átvágtak. Benyaltad. Oh! Ugyan, Pisti? Ja, de az figyelj, nem... arra kell menni most? Aha. Igen, igen. Ugye? Igen. Kerítés mellett. Hát arra visszamegyünk. Ha háromszögön jövünk, akkor itt jövünk fel. Na de ott megy fel egy út. Ott jön fel, nem? Az Zoli. nem oda megy. Itt jobbra jön fel a piros háromszög, nem? Igen, igen. Mikor voltunk ott? Arra lefelé a Benkőtanyahoz megyünk. Hol tudunk fölmenni? Itt a kerítés mellett. Hogyne? Hát jó van akkor. Melyiknek viszi a biciklire? Nincs is biciklid, itt hagyhatod, nem a tiéd. Nem, de ott egy út. Jó. Ezt fotóz el, az lesz az út előttük. Előttük az út, azt fotóz. Nem megy fel. Megyünk erre? Erre akkor merre menjünk? Merre menjünk? Elvesztettük őket. Nem! Az nem jó! Az király le. Attila! Gyere le! Gyere, megvárunk! Konyerekből kellett visszajönnöm. Nem baj, az több lesz a kilométer. Ja, havasokból, Tátrából. Most sétálunk. Hadi bácsi, te most ott mit szeretnél? Csak eldugjuk a biciklit. Behozzák benneteket. Hova? Ezért eldugjuk a biciklit, azt fölmegyünk. Hova? Van egy szép kilátás, de fölviszünk, csak letámasztjuk oda a bringát, azt gyalogolunk. Igen? Igen. Ott van az a fenyőerdő, tudod, amiben a nagy írtás a jobb oldalt. Pisti, hol vetted a hiking botot? Erre veszélyesebb. Veszélyesebb? Igen. Igen? Akkor Igen. egyértelmű, hogy erre. De el tudod képzelni, hogy ha egy 65 éves ember lemegy, akkor gondolom neked ma nem okoz. Dani, fiam, mit csinál? Igen.
volt egy proteines csokim, nem gondolod meg? Szívesen elfelezem. Nem, nekem ennyi volt a itiner. Még most jön a jó rész. Te mennyi? Te mennyi? Te mennyi? Az edzőm azt mondta nekem, nem úgy. Jaj, de unalmas. Jó volt, már megy a videó. Ide mondjad. Cső. Cső. Hú, azt meg nem tudom. Hú, tiszta jó volt. Csak gyenge. Rövid. Meg nem volt benne szín. Zorikán, tessék meg kinézni valami erősebbet. Mondtam, hogy gyerünk a tűzvonalról részt. Ott nem akartunk. Most már nagy az arcunk, hogy itt ülünk a tájból, nincs itt már nagy az arcunk. Aki a kávé?